Sziasztok! Köszönöm el titeket a csatornán! Ti hányszor futottatok már bele ezekbe a témákba, hogy optimizmus, pessimizmus, valami szubjektív, valami objektív, én inkább pozitív vagyok, én inkább negatív vagyok, ilyen jellegű témák. Szerintem nagyon gyakran. Még akár ilyen hétköznapi beszélgetések során is. Ha már kicsit is elmerültök a pszichológiában, az önfejlesztésben, vagy pozitív gondolkodásban, ilyen témákban, ezek nagyon gyakran előkerülnek. Amikor arról van szó, hogy valaki inkább pozitív ember, vagy inkább negatív ember, valaki nagyon negatív, nagyon pozitív, valaki már lila annyira pozitív, vagy például gondolj egy beszélgetésre. Leülsz valakivel, és akkor mondja, hogy van valami célja, vagy valami lehetőség fölmerült, és akkor te mondja, de jó, ez az, csináld, nagyon jó lesz. És mondja, hogy hát igen, jó lenne, de ez is gond, amaz is, nagyon sok probléma van, szerintem ez nem feltétlenül fog összejönni. És akkor ránézel és mondod neki, hogy figyelj, ne legyél ennyire negatív, nem lesz itt semmi gond. És még erre kapsz egy ilyen választ, hogy én nem vagyok negatív, én pusztán realista vagyok. Ilyenkor szoktam elgondolkodni, hogy olyan nincs. Nincs olyan ember, aki realista lenne. Sőt, objektivitás sem létezik. Talán kvantumfizikánál futottam bele, vagy valami egyéb ilyen fizikainál, de filozófiában is előkerült már ilyen antropológiánál. Hogyha valamit megfigyelsz, nem csinálsz semmit, csak pusztán megfigyeled valami kutatás céljával, próbálsz nem beavatkozni, akkor is a puszta megfigyelések a ténye már megváltoztatja az eredményt. Tehát a tudományban is nagyon sokszor nincs olyan, hogy kapnál egy objektív, biztos eredményt. Oké, az egy meg egy az kettő, az mindig is így lesz. Tehát kicsit mélyebbre megyünk. Kicsit elvonatkozunk az ilyen formális logikai kérdésektől. Akkor nincs olyan, hogy valami mindig csak és kizárólag ugyanazzal az eredménnyel végződhet. Ez már egy fontos, amit meg kell állapítanunk, hogy miért nem létezik objektivitás és realizmus. Miért nem lehet valaki realista. Menjünk tovább. Találkozol valakivel. Rögtön lesz egy első benyomásod, ami vagy inkább pozitív, vagy inkább negatív. Vagy nagyon pozitív, vagy nagyon negatív. Olyan nincs, hogy valakivel találkozol, és semmi érzelem, semmi mögöttes gondolat nem kapcsolódik ahhoz a másik személyhez, akivel ott te találkoztál, akár csak egy pillanatra is. Lehet, hogy még egy szót nem szólt. Lehet, hogy még nincs 5 méteren belül hozzá. De már akkor is van vele kapcsolat egy alapállás, ami inkább pozitív, vagy inkább negatív. Egyszerűen az ember képtelen arra, hogy ne legyen egy alapállása, ami inkább pozitív, vagy inkább negatív. És ez nincs is semmi probléma. Csak ne próbáljuk átszázni. Ne próbáljuk átszázni azt, hogy valamivel szemben inkább pozitív, vagy inkább negatív az alapállásunk. Mert milyen lenne az abszolút realista, objektív alapállás az életünkkel, vagy bármivel kapcsolatban megjelent az életünkben. Mondhatnánk, hogy ez a közöny. De a közöny az nem azt jelenti, hogy nincs egy pozitív vagy negatív alapállásod. A közöny azt jelenti, hogy van egy negatív alapállásod. A közöny abszolút inkább a negatív oldal felé tartozik. A közönyből soha nem lesz eredmény, soha nem lesz valami pozitív, közönnyel nem tudod elérni a céljaidat. A közöny arra jó, hogy az magad által teremtett pocsolyában ott maradj egész nap, vagy egész életedben is. Nem értek, kár nem számít. Gondold át az életedet. Gondold át a céljaidat. Vagy csak az elmúlt pár napodat. Hogy milyen érzések merültek föl benned.
inkább negatív gondolataid voltak, vagy inkább pozitív gondolataid voltak. Nincs más lehetőség. Vagy negatív, vagy pozitív. Menjünk tovább. Ha vesszük mondjuk a Star Wars, a Csillagok háborúját, a Jedik oldala, vagy a sötét oldal. Gondoljunk bele, hogy sötét oldal legyen a negativitás, a Jedi oldal meg legyen a pozitivitás. Milyen érzelmek, milyen alapállások, attitűdök kapcsolódnak az egyes oldalakhoz? Mit tartozik a sötét oldalhoz? Félelem, harag, gyűlölet, irigység, bosszú. Ezek mind negatív. Olyan negatív érzés, hogy egyszerűen szétrombolják az életedet, a céljaidat, a munkádat, minden kapcsolatot, a barátaidat, nem lesznek barátaid. A családoddal megmérgeződik a kapcsolatot. Mi tartozik a Jedi oldalhoz? Béke, empátia, segítségnyújtás, támogatás, megértés. Ezek építő tulajdonságok. Ezek építő, pozitív tulajdonságok, amik jobbá teszik az életedet. Gondold át, ha te is tudod azt használni, hogy én nem vagyok pessimista, én realista vagyok, azt inkább negatív vagyok. Mert azok az emberek szokták mondani, hogy én realista vagyok, akik nem hisznek magukba eléggé, akik nem látják eléggé tisztán a céljaikat, akik a negatívat látják meg, hogy valami miért nem fog összejönni. Milyen akadályok vannak abban, hogy valami ne jöjjön össze. De gondold át az elmúlt napjaidat. Milyen attitűdjeid voltak? Inkább negatív, vagy inkább pozitív? Inkább romboltál, vagy inkább építettél? Inkább a sötét oldalhoz kapcsolódó érzelmeket élted meg, vagy inkább a pozitív, a Jedi oldalhoz tartozó érzelmeket és tulajdonságot élted meg? A te attitűdjeidre melyik az inkább jellemző? És még egyszer, ha szoktad ezt a kifejezést használni, hogy én inkább én realista vagyok, ezt felejtsd el. Írd ki a szó használatodból. Ilyen nincs. Vagy negatív, vagy pozitív vagy. És gondold át, melyik oldal az, amelyik neked inkább jobb lenne? Melyik oldalhoz szeretnél tartozni? Milyen irányba szeretnél haladni? A gyűlölet, harag oldalán, vagy a megbocsátás, elengedés és a szeretet útján? A gyűlöletet, vagy a szeretetet választasz? Rombolsz, vagy építesz? Ezt csak rajtad el. Rombolás kell ahhoz, hogy építhessünk, ez tény. De ha csak rombolsz, akkor felejtsd el, hogy át fog érni a céljaidat. Pontosítok. Elérhetsz ezt azt. De hogy? Milyen áron? Erkölcsen, gátlástalanul könyökölve? Kell az? Kell az neked? Kell az bárkinek, hogy így menjen előre? Mert akkor, ha így mész elő, kinyitod a kezed. És segítesz másoknak, segítesz magadnak, magad felé nyújtod a kezedet, hogy igen, el fogom érni a céljamat, mert el tudom érni, mert képes vagyok rá. Mert minden tulajdonságnak a birtokában vagyok, ami szükséges az, hogy elérjem a céljaimat. És ehhez nem kell senkit lekönyökölni. Ehhez mi kell? A szeretet és a pozitivitás. Bőven elég ahhoz, hogy haladhass előre és elérhess a céljaidat. Ne hagyd, hogy a sötét oldal megmérgezzen téged. Ne hagyd, hogy egy negatív alapállás meggátoljon téged abban, hogy haladhass előre és elérhess a céljaidat. Mert te vagy az egyetlen, aki meggátolhatod saját magadat abban, hogy előre haladj. És elérj bármit, amit kitűztél, mert bármit elérhetsz. Egy záró gondolat. Valamelyik sportszergyártó márkának volt ez a szlogenje, hogy a lehetetlen nem létezik. És ez igaz. A lehetetlen azért létezik, mert az ember megteremtette. Ha kiírtod a szóhasználatodból azt a szót is, hogy lehetetlen, akkor nem is fog megjelenni. Ha nem gondolsz semmire a céljaidra az életeddel kapcsolatban, úgyhogy ez lehetetlen.
Lehetetlen, hogy nekem legyen egy párkapcsolatom. Lehetetlen, hogy engem szeressenek. Lehetetlen, hogy elérjek egy világ megváltó célt. Lehetetlen, hogy én boldog legyek. Ha kiírtod a lehetetlent is a szóhasználatodból, akkor minden lehetségessé válik. Mert az elmédben és a lelkedben sem lesz már ott a lehetetlennek a lehetősége, amit te teremtesz, amit egy szóhasználat teremt, amit egy fogalom teremtett. Lehetséges. Melyik úton szeretnéd? Negatívba, pozitívba? Ez rajtad el. Köszönöm szépen, hogy megnézted ezt a videót. Ha tetszett, ne felejtsd el lájkolni. Iratkozz fel a csatornára, ha szeretnél több videót is megnézni. Feltétlenül kattintsd be a csengőjelzés, hogy azonnal kapj értesítést, amint egy új videót feltöltök. Ha van bármi gondolatod, észrevételed, az kommentben hozd meg velem, kíváncsi vagyok rá. És az Omniself-et megtalálod a Facebookon és az Instagramon.